megfáradt a nagy csoda. 16 év minden trükkje szépen hullik mostova. Lőrinc zebrái se tudják, merre vágtat most a nyáj. Összedőlt a díszlet mögött a sok gondos udvarház. Mesemondó közmédia esténként még nyomta itt. Soros terve ukrán kém jön, s Brüsszel hozza Zelenszkijt. Von der Leyen neve csengett, mint a vészharang, ha szól. Közben meg a boltban reggel drágább lett a számlasor. Ha kevés volt minden rémkép, jött az újabb vád, a vér. Áruló lett Magyar Péter, mert kimondta, mennyit ér. Áruló az, aki látja, hogy a trón itt rozsdás már, s nem szajkózza 16 év minden ócska mondatát. Karmelita fala mellett halkabban csap most a szél. Nem segít a régi panel, ha a közönség felkér. Búcsút int a nervilága, kopik rajta azománc, csitári hegyek alatt ma más nótára jár a tánc. Sem 60 puszta nagy csöndje, sem a sok vád nem segít. Nem takarja el már semmi a császárnak, csupasz seggit. Soros, Weber, von der Leyen mind kevés lett végül már. A nép a mesekönyvet becsukja sok év után. Isten veled, vénykulissza, vénbeszéd és vénvezér. 16 év minden trükkje most a süllyesztőbe tér. Lőrinc zebrái csak néznek, merre fordul most a nyáj. A csitári hegyek alatt már nem ugyanaz szól tovább.